Szeretettel köszöntjük az érdeklődőket. Itt az 5. A-osztály János Vitéz falujában jártam című dráma foglalkozásán, melynek a témáját ugye részben az iskolanapokhoz kapcsolódva, másrészt pedig az 5. osztályos irodalomanyaghoz kapcsolódva választottuk ki. Ahogy szokás nálunk, már néhány órán tettük, hangulatteszttel kezdjük az órát. Mindjárt indítom a zenét, addig gondolkodjál azon, hogy most milyen a hangulatod, éppen amikor megérkeztél a drámaórára. A teremnek 3 pontjában elhelyeztem 3 féle ábrát, amely egy-egy hangulatnak megfelelő. Amikor megszólal a zene, lehetőleg csendben, a székeket is csendben arrébb rakva, keresnek a helyet. Jó, ez a kérdés. Szeretném megszámolni, hogy itt az óra elején ki az, aki meglehetősen szomorú hangon. Nem fogom még szerint fölírni. Ja, az a vidám, bocsánat. Már is eltévesztettem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vidám emberként van, ahol egy fiú csak, és 5 nájlálás, akik se vidámok, se szomorúan várakozó állásponton vannak. Még lányok tartsák fel a kezüket. Jó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lány. Jó? És ki fogom következtetni majd, hogy hány fiú. Jó? Legyen ez a számolási feladat, az én házi feladata. Jó? Üljetek vissza, köszönöm szépen. Majd óra végén is megnézzük, hogy hogyan változott a hangulat. János Vitéz falujában nyugodt rendelteteket. Elállom, hogy ennek a falunak az egyik több száz éves házában él egy öreg ember. És van neki egy 3 lábú széke. A 3 lábú széket mire szokták használni, gyerekek? Viki? Van egy szék, mire használják? Ülésre. Ülésre. Aztán? Van egy olyan könyv, hogy 3 lábú szék. Igen. És mit olvastál benne? Mire használták a széket? Munkák elvégzésénél, aztán amikor ebédelnek, reggeliznek, akkor arra ülnek. Legfőképp ülésre használják. Lehet ám ezt a széket játékra is használni. Álljatok föl, a füzetek kerüljenek a székek alá, vagy a székre. Jó, kicsit tolódjuk szép itt a térben. Nem túl nagy a tér, sajnos csak a legnagyobb termőben nincs kicsit. Megbizonyul, de sok jó embert is helyet is el. Na, visszatérve a székhez és a öregemberhez, figyeljetek, mert egy mondókát mondok, amit meg kellene jegyezni, utána el fogjuk ismételni, és ezzel a mondókával játszunk majd. Jó? Volt egyszer egy öreg ember, annak volt egy 3 lábú széke, irgette, forgatta, bolond aki, és ide a játékvezető, először én leszek, hogy átadom valakinek, aki állapodzik, egy cselekvést tesz hozzá. Jó? Bolond aki leül, mit szabad csinálni? Minden más csak leülni, nem? Bolond aki nem ül le, akkor az esik ki a játékból, aki nem ül le. Melyik első fél évben játszott játékra hasonlít? Szabályait elképzelni. Nem. Tanár úr azt mondja, vagy van ennek egy változata, a király parancsára, ezt főleg kicsiknél szoktuk játszani, ugyanezek a szabályok. Elfogadjátok, hogy kiesésre játszunk? Igen. Nem? Gergő, tényleg kicsit reméljük, hogy nem fog kiesni. No, akkor ismételjük a mondókát. Volt egyszer egy öreg ember, annak volt egy 3 lábú széke, irgette, forgatta, bolond aki, és itt fogom mondani a cselekvést, jó?
Aki téveszt, az saját maga is észrevesz, és kérem, hogy üljön le. Jó? Tehát ez jelenti, hogy kiesett. Jó. Tapsra séta, és közben mondjuk a mondót. Volt egyszer egy öregember, annak volt egy háromlábú széke, írgette, forgatta, bolondva killegugol. Nagyon ügyes, figyel az osztály. Volt egyszer egy öregember, annak volt egy háromlábú széke, írgette, forgatta, bolondva, ki nem fogja meg a jobb kezével a bal kezet. Volt egyszer egy öregember, annak volt egy háromlábú széke, írgette, forgatta, bolondva ki. Nem tisztán, nem Le. Szeretnénk, ha végig sétálnánk a falut. Ugye? Mondtam, hogy ide invitálok benneteket. Benéznék néhány utcába, portára, megnéznénk, hogy mi található a házban belül, a ház környékén. Játszottunk már ilyen játékot, mert ezt a sétát gondolatban, idegen szóval, asszociációk segítségével tesszük meg. Melyik játékot játszottuk 2 órával ezelőtt? Hasonló volt. A faluról az jut eszembe. Tehát ezt a hiányos mondatot adjuk tovább, tőlem jobbra kezdjük, és mindenki egy élőlény, tárgy vagy dolog nevével egészíti ki. Mivel készítettetek ügyes házi feladatokat, rajzokat, képeket, gyűjtőmunkát vegyétek elő, és ezt továbbadjuk szépen egyesével, majd ezek a feladatok is segítik bátran. Jó? Van, aki jobban kidolgozta, van, aki kevésbé. Jó? Segítik ezek is a gondolatai. Akkor lehet sorolni, hogy valóban az jut eszembe, hogy minden háromlábú széken van. Hát itt sokféle dolgot hallottunk, állatokat is emlegettek, növényeket is, embereket kevésbé. Azt tudjuk, hogy itt él az öreg ember, az előző játékból, és itt él Petőfi Sándor János Vitéz című elventőjük költeményének első 4 énekének 4 szereplője, azaz ki? Hogy hívták? Kukorica Jancsi, igen, és még a faluban ez volt a becsületes neve. Iluska, most a Jancsi Babája. Térjünk vissza a két szereplőhöz, jó? A fiatalokhoz, hiszen ti is azok vagytok. Itt a tavasz. Szeretném, hogy a következő játék előtt a 3 kis csoportunkat, amiben általában dolgozni tudunk, ilyen magas létszámnál, megalakítanánk. Amikor elindítom felé, semmi más nem kell, hogy tegyél, megpukkantod itt a szék támláján látható jelet, egy színes jelet, majd itt a térben is megkeresed a megfelelő. A 3 csoport kap majd egy nagy rajzot, ez is ismerős az előző órából, hogy hittük. Szerep a falon, rajt lesz 2 párcika ember, egy piros és egy kék. Javaslom, hogy a piros legyen Iluska. Jó, írjátok fölé a nevét. A kék vagy zöld színnel rajzolt pedig a Jancsi. Adok egy tulajdonsághalmazt, figyelj, amiből ki lehet majd választani az ő tulajdonságaikat, és hogy helyeztük el a tulajdonságokat a rajzokon. Igen, volt a külső-belső, a belső hova írtuk, az ábrára a testére, a külső tulajdonságokat pedig az ábra mellett.
Az időszalad, lám-lám, a 3-4 perc nem is olyan sok. Szeretném megkérni itt a Leventéig csoportját, hogy Levente olvassa fel azokat a tulajdonságokat, amit úgy gondoltak, hogy Jancsira igaza. A másik 2 csoport figyelje és keresse a saját rajzán. Ha tévedés történt, nyilattátok át bátran, jó? Na, halljuk! Határozott, változó, szerelmes, magos legény, nincs 20 éves nő, szegény, bőrű, mindent visel, sugár és van. Jó, van-e más csoportoknál olyan tulajdonság, amit ti írtatok, és ők még nem? Mondjad, Anna? Hosszú botja van, kalapot hol. Jó, ti előre tartottatok. Jó, Kamilla, légy szíves, Iluskát mutasd le. Hangosan, jó, mert így a hang lefele. Teljesen mindegy, melyiket kezded. Hosszú hajú, mostoha gyerek, árva, szőrben, nincs 20 évesnél, szegény sugárzott, gömbölyű kevű, karcsú, vörösösen van kékszemű, és háthatra, szolgalmas, törékeny, szőrben, szerelmes, tisztelelkű, baromlelkű. Jó, mi az, ami a lapon szerepelt, a tulajdonságlistában is nem került fel, Dorina? Szávesugárzó. Jó. Mi az, amit ritatunk, hogy ő szerepel és fölírták? Az oda való, igen, az Iluskához. A nincs 20 éves még, ezt feltételezzük, hogy Iluska is egyezik Jancsi korával, de egyértelmű utalás a szövegben Jancsira vonatkozott, ha emlékeztek rá. Jó, köszönöm szépen. A lapokat kérném szépen. Jó, a nagy lapokat félretesszük, mert kell nekünk tovább a következő játékokra tér, a vicceket is kérem. Ahogy ebben a játékban is, volt nektek pajzsotok, védelmezőtök és volt ellenségetek. Iluskának és Jancsinak is volt. Kis voltak ők. Mostoha és a gazda. És a gazda, úgy bizony. A műnek nagyon szép része, és azt hiszem, hogy a magyar irodalomnak is, Iluska és Ugarica Jancsi találkozása. Következőkben pár kép erejéig, mert az idő is fogy, tehát jelenetben nem kívánjuk most, nem tudjuk eljátszani, csak egy-egy képet szeretnénk mutatni. Hoztam nektek, ilyet még nem csináltunk, különböző színű anyagokat, amivel behatárolnánk a teret, jó? Hol is találkozott Iluska és Folyó volt az? Szerintem kisebb volt minden. Folyó, kőhajtásnyira. Folyt tőle a patak. Helyes, tehát a patak. Mit csinált ott Iluska? Mosatott. Helyes. Hol volt az a bizonyos legelő, ahol a nyáját legelte? A patak már. Pataktól nem messze, a falu végén, jó? Na, Anna és Rebeka, gyertek. Választátok ki, hogy hol legyen a patak, és tegyétek le oda a két anyagot. Jó nagy. Jó, szerintem jobban nem is kell kihúzni. Jó, és nem messze, akkor legyen nekünk a legelőnk. Jó, azt pedig én ide rakom. Jól megtekered el. Jó, ezek szimbólumok, gyerekek, a színek jelzik a
helyét ezeknek a helyeknek, és akkor ezt meg mondjuk legyen egy suva, jó? Nem sikerült drapot hozni, csak bordó, de ezt fogadjátok el. Na, kérnék szépen 2 bátor jelentkezőt, egy fiút és egy lányt. Jó, szeretném, ha kijönne, és én az Andrásnak meg előleszem a bizalmat. Jó? Figyelj, András! Jól van, mindjárt lefelülhet. Hiszen azt mondtam volna, hogy még a találkozásuk előtti pillanatról, amikor csak a munkájukra figyeltek ezek a szereplők, helyezkedjetek el. Jó, számolok. 5, jöhetsz. 3, 2, a mosásra figyel. 1, és taps. Jó, köszönöm szépen. Leülhettek. Újabb 2 ember, Anna és Barni. Jó? Azt a pillanatot szeretném, amikor meglátták egymást a filmben. Jó? Igen, rövidebb lesz az idő. 3, 2, 1, és jó. Légy szíves, segíts neki, hogy is látta meg őket. Gyere, Gergő, emeljük föl ezt a Jánoskát, Borista Jancsit, jó? Én feltételezem, hogy ha egy lány megtetszik neked, akkor nem fekvő állapotodban történik meg, és biztos, hogy rácsodálkozol, jó? Na, köszönöm szépen, és akkor 2 újabb bátor, gyere Lili. Jó, már tudsz járni? Gyere Gábor. Ez lesz az érdekesen, már van, aki mondja, hogy júj, hiszen most már udvarolnak. Udvarolnak. Ezt csak képen úgy tudjuk megmutatni, és akkor nem is kell nagyon vigyorogni rajt, hogy közel kerültek egymáshoz. Máriuska nem ott van, Jancsi nem ott van, hanem közel. Jó, nekem ez tökéletesen elég. Jó, kérnék szépen egy mostohát. Dorina, honnan érkezik? Patakúsó partjáról? Ott a falu, jó? Jó, figyelj Dorina, számolok, jó? 5-től visszafele, és azt a pillanatot szeretném nullára, amikor tényleg meglátod őket. Jó? Figyelj, 5, még közlekedhetsz, 3, 2, 1. Jó. Szerintem nem volt ilyen mosogos tervében. Hát nem. Vagy próbálj egy kicsit alakítani rajt. Jó, hát most ott attól vonatkoztassák. Jó? 3, 2, ők pedig mit csinálnak? Megrezdülnek, meglepődnek. Úristen, itt van a vonatkoztatás. Még egyszer. 3, 2, 1. Jó, így marad. Kicsit, jó? Furcsa dolgot lát a mostohánk, igaz? Váratlan számára ez a pillanat. Csomó gondolat járkál a fejében, aki tud... Furcsa dolgot lát a mostohánk, igaz? Váratlan számára ez a pillanat. Csomó gondolat járkál a fejében, aki tud... Köszönjük. Csomó gondolat járkál a fejében, aki tud mondani. Egy gondolatot, az emlékeztek, játszott. Ide jön, vállára teszi a kezét, és kimondja ezt a gondolatot. Gyere, Ántós! Ide. Megfőzi Jóskával. Hangosan. Megfőzi Jóskával. Egyes szám első szemében mostoha fejében járó gondolatokat szeretnénk. Megfőzi Jóskával. Jó. Csúcs, gyere, Anna! Most megfizetem, miért nem most. Jó, Viki. Mit képzel, hogy csak itt hevenyészik ki? A ruhákat kéne mosnia. Helyes, gyere. András jöhet utána te. Úgy fogok elmenni, Jancsi és Zsuzsi. Jó, gyere. Nem is tudtam, hogy kedveljük egymást. Jó,
köszönöm. Ez a pillanat egy kicsit ugye elkerülhető lett volna, ha a fiatalok jobban vigyáznak. És nem csak egymással, és egymás látványával foglalkoznak. Igaz? Jó, köszönöm szépen. Szeretnék egy ábrázolni. Gyorsan, figyelj. Egy-egy összeg is kérünk. Jó, azon gondolkodunk, figyelj, és így egy kisebb ablakocskái vannak, 1-es, 2-es, egészen 8. Mindenki közületek egy-egy ablakba beírhatja azt az ötletét, hogy hogyan kerülhetett volna ezt a váratlan találkozást. Mire kellett volna jobban figyelni, aztán utána meglátjuk, hogy mit írunk a közepére, mi lesz a csoportvéleményünk. Hogyan változott meg a hangulata jellemző, jó?